még 15 éves sem volt talán, s mint többszörös gyilkos ült a vádlottak padján, a teremben felmorajlott a sokaság. Hisz alig 15 volt, mikor a sötét oldalra állt. A még szinte gyermek arcán kigyúlt a démoni láz, és előtört belőle a gyilkos vágy. Hogyan s miért történt? Kérditek, csupán egyetlen egy szó a felelet. Egyetlen egy szó, Mely ura a világnak, melyt milliók imádnak, mely mindent húzva köt. Isten. Semmi több. Jó anyám, aki nagyon szeretett, kérdésemre, hol van apám, ekképp felelt. Neked nincs apád, elveszte őt az Isten. Isten, hát ezért éhezünk. Jó anyám felett törvényt ültek, mert én éheztem, s ő kenyeret lopott. Aztán a börtön mélyén valami kórságot kapott, s meghalt egy csendes éjszakán. Jót tett vele az Isten, Mondta ismerős szomszéd, jót tett vele az Isten. legalább nem szenved többé. Én itt maradtam árván a világban. Tudják, mit jelent a szó egyedül, hol boldog milliók vesznek körül. Később egy zöld céges pincében húzhattam meg magam, mert segítettem a tulajnak cipelni a nehéz zsákokat. Ja, Istenem! Nyögte ő a teher alatt, én pedig végeztem vele szó miatt. Aztán gazdám lett egy zsidó házaló, kit megzavartam ima közben, hát így fohászkodott. Segíts, Izrael Istene, Én pedig e szóért végeztem vele. Péterrel, legjobb barátommal együtt jártunk koldulni. Történt egyszer, hogy egy úr hatos dobott neki, s ő háláját ekképp fejezte ki: az Isten áldja meg. Nem sejtette, hogy Isten lesz a végzete, mert e szó miatt